Jóféle. Az emberek az erdőben Jó videóért mindent. bejönnek, mert az olyan Jó videóért mindent megteszünk. Aztán, hogyha az erdőből kijöttek, meg bementek, az erdőbe össze-vissza csavarva, meg tekerve. Az ideglelés új részét forgatjuk. Ezek az utolsó felvételek, mielőtt eltűntünk. De úgy hallottam, többnyire éjszaka jönnek. Többnyire. Hát, figyelj, ne félj tőlem, mert megérzi. Ketten jönnek le a hegyről, az egyik futva, a másik medve.